De tudom, karácsony van, és most ilyenkor a bendőtöket tágítjátok halászlével, töltött káposztával, beiglivel és egyéb finomságokkal, viszont nem árt, hogyha a fejeteket is tágítjátok ilyenkor az ünnepek alatt tudással, úgyhogy most angolozzunk egyet. Most ebben a videóban a tudásotokat tesztelhetitek az igeidők tekintetében, és hogyha úgy gondolod, hogy hát én most erre nem állok készen, akkor gyorsan nézd meg ezt a videót, amiben az igeidőket foglalom össze, gyere vissza, és utána csináld meg szépen a tesztet. Hajrá! I see you soon! A feladat a következő lesz. Nagyon egyszerű. Ábrákat fogok nektek mutatni, amik igeidőket ábrázolnak, és nektek egyszerűen csak az igeidő nevét kell kitalálnotok, angolul vagy magyarul. Viszont amíg gondolkoztok azon, hogy melyik igeidőt látjátok, én segítek nektek, rávezetlek titeket, hogy megkapjátok a helyes választ. Alright, let's get started. Itt láthatjátok az első ábrát, 3 részre van felosztva az idővonal, múlt, jelen és jövő. És ott láthattok egy X-et, ami egy cselekvést ábrázol. Szerintem ez egészen egyértelmű, hogy melyik igeidőről van szó. Annyit tudok még nektek segíteni, hogy ebben az igeidőben az igénk második alakban áll, vagy ed végződést kap ilyenkor, vagy pedig, hogyha rendhagyó igéről van szó, akkor a második alakot kell használni. Például go, went, do, did. Adok 10 másodpercet. A helyes megoldás simple past, vagy past simple. Egyszerű múltidő. Remélem, hogy kitaláltátok. Nézzük meg a példamondatokat. I watched a movie yesterday. Tegnap megnéztem egy filmet. Ez megtörtént, lezárult, és nincs köze a jelenhez. Ed-vel képezzük az igét. A másik példamondat. I went to university in New York. New Yorkba jártam egyetemre. Ez rendhagyó ige, go, went, és ezt a példamondatot azért írtam, mert ez azt jelenti, hogy valami a múltban többször megtörtént, szinte ez egy állapot volt. És ebben az esetben is egyszerű múltidőt használunk. Tehát amikor azt akarod kifejezni, hogy ide meg oda jártam egyetemre, suliba, vagy itt meg ott laktam a múltban, akkor azt egyszerű múltidővel szoktuk kifejezni. Na nézzük a következő ábránkat. Itt is az idősíkunk 3 részre van felosztva, és ott középen a jelennél van egy piros ilyen félkör, ami tulajdonképpen időintervallumot jelöl. Szerintetek ez melyik igeidő? Annyit tudok segíteni, hogy van benne egy be, tehát egy létige, azt nem árulom el, hogy milyen létige, egy létige, és az igénk inges alakban áll. ing formát kap az ige. Tehát létige és ing. Na szerintetek melyik igeidő lesz? Kaptok 10 másodpercet. A helyes megoldás present continuous, vagy present progressive, vagyis a folyamatos jelenidő. Nézzünk példamondatokat. You are doing a test right now. Most éppen te tesztet írsz. Milyen igaz, mi? Vagyis ez most történik ebben a pillanatban. A másik példamondat. I am studying to become a pilot. Vagyis pilótának tanulok. Nem most, hanem mostanság, mostanában. A következő is hasonló eset. She is working this week. Vagyis ő ezen a héten dolgozik. Nem biztos, hogy most dolgozik ebben a pillanatban,
hanem ezen a héten. Tehát kiragadok egy időintervallumot, ami mostanság érvényes. Tehát a folyamatos jelen időt nem csak akkor használjuk, amikor pont most zajlik valami, hanem amikor mostanság egy adott időintervallumon belül. We are traveling to Miami next year. Jövőre Miamiba utazunk. Milyen jó nekünk, mi? Ez az a típus mondat, ami azt fejezi ki, hogy van egy lezsírozott, lefixált terv, minden el van intézve, és ilyenkor a folyamatos jelenidőt kell használnunk. Nem az egyszerű jövőidőt, hanem a folyamatos jelenidőt, ugyanis ez azt fejezi ki, hogy ez már le van fixálva, el van minden intézve. Oké? Következő. She's always coming late. Ő mindig késve érkezik. Ez az a típus mondat, ami ilyen kakuktojás, hiszen ott van az always. Az always az a tipikus egyszerű jelenidős, vagy egyszerű múltidős időhatározó szó, viszont mégis itt van. Ezt tanítottam nektek előző videókban, hogy ezt azért használjuk, mert ez nem tervezett, mindig megtörténik, és idegesítő. Valakit idegesít. Felbasz. Úgyhogy ebben az esetben nyugodtan lehet, sőt kell folyamatos jelenidőt használni az always-zel együtt. Tehát ezek azok a szituációk, amikben a folyamatos jelenidőt használhatjuk. Menjünk tovább. Oh my god, a következő ábránk, ott van egy pötty, egy X, meg egy olyan karika, ez úgy néz ki, mint egy csipás szem, ami a következő igeidőnket jelöli. Kíváncsi vagyok, hogy eltaláljátok-e. Tehát ott két cselekvés van, két külön cselekvés, és az a karika az egy kapocs, kapcsolódási pont, viszony a kettő között. Hogyha nem lenne, akkor egyszerű múltidőről lenne szó. De ez nem az. Annyit segítek, hogy ez nem egyszerű múltidő, és itt kapocs van a kettő között. És egy olyan szerkezetről van szó, amelyikben az egyik head plusz harmadik alakot kap. Mindent elmondtam. Kaptok 10 másodpercet. Oké, lehet, hogy 15-öt. Megvan? Remélem. A helyes megoldás past perfect simple. Befejezett. Egyszerű befejezett múltidő. Ezt a simple-t hozzá kell tenni, mert ebből van egy másik is, a befejezett folyamatos múltidő. Tehát még egyszer, past perfect simple, vagyis befejezett, egyszerű befejezett múltidő. Nézzünk erre példákat. I went back to the office because I had left my car key on my desk. Visszamentem az irodába, mert ott hagytam az íróasztalomon a kocsi kulcsomat. Itt a because az nagyon fontos, ugyanis jelzi, hogy van valamilyen kapocs a két cselekvés között. Ugye visszamentem, egyszerű múltidőben áll, I went back to the office because, mert, kapocs, I had left my car key on my desk. Az pedig ugye korábban volt, hogy ott hagytad a kocsi kulcsodat az íróasztalon. Ezért az head plusz harmadik alakba kerül. Kapis? Tehát keressétek a kapcsolatot, és nem azt a kapcsolatot, a kapcsolatot a két dolog között, és döntsétek el, hogy melyik volt korábban, azt tegyétek head plusz harmadik alakba, és akkor megvan. A következő példánk, I had lived in the US before I moved there. Vagyis én már korábban laktam az Egyesült Államokban, mielőtt oda költöztem. Tehát kétszer költöztem oda. Volt egy korábbi, és utána egy következő. És a korábbit teszem head plusz harmadik alakba, és itt a before lesz a kulcs szó, ami megmutatja, hogy itt tényleg van ilyen kapcsolódási pont. Tehát valamihez tudunk viszonyítani.
Oké? Na menjünk tovább. Ugye itt is 3 részre van osztva az idővonal, és ott az elején van vagy végén, attól függ, hogy nézzük, van egy X, tehát egy cselekvés, és ott egy időintervallumot jelölő piros sáv. Ez szerintetek melyik igeidő lesz? Kíváncsi vagyok, hogy eltaláljátok-e? Annyit tudok még segíteni, hogy ebben az esetben van egy létige, és egy ige inges alakban. Nem ugyanaz, mint a másiknál, hanem itt a létige az más, és ugye ott az ige inges alakban. Szerintetek melyik igeidő lesz ez? 10 másodperc! A megoldás pedig, remélem, hogy célzóvíz nélkül is sikerült kitalálni, a helyes megoldás folyamatos múltidő, past continuous, vagy past progressive, nekem mindegy, hogy hívjátok. Oké? Tehát ez a folyamatos múltidő. Létige was, vagy pedig were, és utána az inges alak, tehát az ige inges alakban. Na nézzük a példákat erre. I was watching a movie when you called me up last night. Tehát tegnap este, amikor te fölhívtál, éppen filmet néztem, abban a folyamatban voltam benne. Ne hívogass, amikor filmet nézek. Tehát egy folyamat volt, és utána közbeékelődött valami más. Ez a másik cselekvés akár lehetne egy időpont is, at 8 o'clock. Na menjünk tovább. Már megint a szemgolyó. Na, oké. Tehát itt van egy cselekvésünk, és ott az a karika, az valamilyen kapcsot jelent, egy hatást, na már megint segítek, valamire vonatkozóan. Tehát egy cselekvés és a hatása. Szerinted ez melyik igeidőt ábrázolja? Annyit tudok még segíteni, hogy a képzése have vagy has és harmadik alak. Mindent elmondtam. 10 másodperc, nézzük. És a helyes megoldás present perfect simple, vagyis egyszerű befejezett jelenidő. Have, has és harmadik alak. Ami azt jelenti, hogy megtörtént valami és kihat a jelenre. Tehát van valamilyen hatása, eredménye. Okay? Nézzük a példamondatokat. I have seen that movie a couple of times. Én már láttam azt a filmet párszor. Ezt így nyitva hagyom, mert még megnézhetem többször. A film még létezik, én is még vagyok, és szeretném megnézni többször. Ez nem egy konkrét dolog, hogy tegnap megnéztem 6-szor a filmet, hanem már párszor láttam azt a filmet. Egyébként tanácsolom nektek, hogyha tényleg szeretnétek tudásotokon még jobban csiszolni, azt erősíteni, akkor nézzetek filmeket, sorozatokat, és egyet sokszor, 10-szer, 20-szor, 100-szor. Az nagyon sokat segít. Így van. Na, menjünk tovább. A következő, I've just received your message. Épp most kaptam meg az üzenetedet. Ez egy frissen történt dolog, és nézem is a telefont, hogy oké, itt az üzenet, köszönöm szépen. Tehát ez egy friss dolog, ami megtörtént. És ott a just, ami a harmadik helyen áll, az azt jelenti, hogy éppen most. Tehát ez kvázi erősíti, hogy ez valóban éppen most történt, ez egy friss dolog. Menjünk tovább, és nézzük az utolsó ábránkat. Na most ott van egy zöld izé, az egészen a jelenig tart, és folyamatosan. Tehát ez egy folyamat lesz. Kíváncsi vagyok, hogy eltaláljátok, hogy melyik igeidőt ábrázolja. Tehát folyamat elkezdődött onnan, és tart egészen a jelenig. Annyit tudok még segíteni, hogy itt az igénk inges alakban áll, és még előtte 2 dolog van. Tehát inges alak, és még előtte 2 dolog kell, hogy legyen minden egyes mondatban. 10 másodperc.
helyes megoldás present perfect continuous. Így van, ez a befejezett, folyamatos jelenidő. Ez a másiknak a párja. Tehát nem, ugye az előző a present perfect simple volt, ez pedig a present perfect continuous, vagy progressive. Tehát ez a folyamatos formája a befejezett jelennek. Tehát ez a befejezett folyamatos jelen, képzése have vagy has been plusz ige inges alakban. Tehát azért mondtam, hogy előtte két dolog áll, ugye az inges alak előtt, mert ott van vagy a have, vagy a has, és a been kötelező jelleggel. Nézzük a példamondatokat. You have been watching my video for a few minutes. Egy pár perce már nézed a videómat. Milyen igaz? Tehát itt fontos, hogy kiragadjuk, hogy mióta tart az a cselekvés folyamatosan a jelenig. És remélem a jövőben is tartani fog. Tehát pár perce nézed a videómat. Nézzük a következő példát. You have been drinking again, haven't you? Vagyis te már megint iszogatsz, ugye? Ez egy ilyen question tag-es szerkezet. Ez azt jelenti, hogy valaki elkezdett megint iszogatni, tütükézni. Az nem igaz, nem igaz. Tehát elkezdett valaki tütükézni, lehet, hogy éppen most nem iszik, de elkezdődött egy ilyen folyamat megint, és arra kérdezek rá. És ugye ott a question taggel visszakérdezek, ugyanazzal a segédigével, csak éppen az ellentétes formájával. Haven't you? You've been drinking again, haven't you? De már megint iszol, ugye? Hát remélem, hogy remekeltetek most a videóban, és sikerült kitalálni az igeidőket. Hogyha nem, akkor nézzétek meg azt a videót még egyszer, amit korábban belinkeltem, az igeidős összefoglaló videót, és gyakoroljatok minél többet. Hogyha tetszett ez a videó, akkor nyomj egy lájkot, és kommentálj, hogyha van bármiféle hozzáfűzni valód, írjátok meg, hogy hogyan sikerült ez a feladat, és iratkozz föl, hogyha még nem tetted volna meg, és nyomkodjátok azt a super thanks gombot, de ezerrel, and I see you guys next time. Merry Christmas!